Gergő, mit raksz ki, mondjad? Helikoptert. És milyen helikopter az? Piros. És mit tud? Ilyen. És honnan van neked ilyen? Apukámtól kaptam a születést a névnapomra, bocsánat. És már rögtön neki fogták kirakni? Aha. Hány éveseknek való az? 8 éves. És te hány éves vagy? 5. Úgy, hogy akkor 8 éves dolgot ki tudsz rakni? Tudod. De egyszer a sugárban láttam egy nagy doboz, ami felállít lehet kirakni belőle, és 9,5 évesnek volt. De hát azt nem vettük meg. Nem vettük meg. De szeretnéd majd? Hát, annyira nem szeretném a 9,5 évesek, mert ezt már majdnem levetünk való. Hát már valószínűleg 10 éves lesz. Hol van